Srácok, egy olyan videót kezdtünk el, amiben nem más fogunk csinálni, mint megnézni valami vicces cuccot, vagy muccot, vagy mit tudom én mi a tökömet. Ezen a SpongeBob, Magyarország vs Románia. Nézzük. Az anyád hódkorok picsáját! Burgádat, pofádat a kurva anyád! Igen. Miklós katonája vagyok, leszem katonája. Vígan élem, katona életem, nincsen gondom másra. Masírozok, kápráron szavára, úgy gondolok az én Jolámra. Horthy Miklós katonája vagyok, leszem katonája. Oké. Ez a videó ennyi is lenne. Sziasztok!